A kivitelező kiválasztásánál a bizalom volt az egyik fontos tétel nálunk. A zöld megoldások csapatával már többet dolgoztunk, és egyértelmű volt, hogy ők fogják föltenni a napelemeinket. Mert az összes papírmunkát leveszik a vállunkról, és így nincs semmi teendőnk, és a napelemünk készen lesz. A Nyomdaipari Kft. Nyomdai termékek gyártásával foglalkozik, és ez az iparág eléggé energiaigényes. És innentől kezdve az elmúlt időszaknak az energia árait figyelembe véve szerettük volna optimalizálni az energiaköltségeinket, és ezért tettük fel a napelemeket. Több telephelye van a vállalkozásnak, és mindenhol szeretnének függetlenedni jobban a szolgáltatótól azáltal, hogy zöld energiára váltanak, illetve nyilván ez egy óriási költségcsökkentés a cég számára, ami egy hosszú távú befektetés, viszont ezzel ellentétben nagyon gyorsan megtérül, hiszen ahogy a rendszer rácsatlakozik a hálózatra, azonnal azt az energia mennyiséget, amit éppen megtermel a napelem, és éppen működik a vállalkozás, abban a pillanatban helyben elhasználja. Vannak nagyon energiaigényes iparágak, amik azonnal beavatkozást igényelnek, tehát annyira megemelkedtek néhol az energiaárak, hogy az már a vállalkozás működését veszélyezteti, illetve a versenyképességet pedig abszolút, főleg nemzetközi összevetésben. Úgyhogy nagyon gyorsan reagálnak ilyenkor a cégek, és akár pályázatokat, akár kedvező kamatozású hiteleket igénybe véve gyorsan szerződünk, és pár hónap alatt működőképes napelemes rendszert hozunk létre.